Szeretettel köszönt újra, kedves barátaim, az Erdélyi Kronikás, az Erdélyi Kronikás YouTube csatornán, a csatorna, amelyik rólunk szól, nekünk van. Történelem szerető és tisztelő nézőim már tudják, hogy az Erdély történelme című sorozat egy következő része következik. Ez a rész a második világháború végéig Erdély a bécsi döntés idején és utána. 1940 és 1945 között. Tehát a bécsi döntés egyfajta igazságot teremtett, de csak részletes Erdély részére. Erdély ugyanis döntés alapján egy bizonyos része Erdélynek visszatért Magyarországra. 1939. szeptemberében a hitleri Németország megtámadta Lengyelországot, és ezzel, ahogy sokan tudjuk, megkezdődött a második világháború. A háború kezdetén úgy Románia, mint Magyarország semleges volt, és az is maradt. Magyarország Németország támogatásával legalább részben szerette volna visszaszerezni a trianoni békével elvesztett területeket. 1938-ban Magyarországnak sikerült visszakapni Felvidék egy részét, és 1939-ben Kárpátalját is. 1940-ben Magyarország Romániával szemben is területi igénnyel lépett fel, akár csak a Szovjetunió, vagy nevezetesen Bulgária. Románia 1940 nyarán Franciaország háborús összeomlásának hatására szakított a korábbi francia és angol barát külpolitikával, s közeledett Németországhoz. Ez, kedves történelem ismerők, jól bevált és mindig is követett román politika. Hogyha valaki vesztésre áll, nem számít, hogy hol tart a barátság, hol tart az egyesség a két nemzet között, Románia mindig hátat fordított annak, aki vesztésre állt, vagy ők úgy gondolták, hogy ez most biztosra vesztésre áll. Ekkor így járt Franciaország is. És persze vele együtt Anglia. Ennek ellenére a Szovjetunió visszavette Romániától 1940. júniusának végén Baszarábiát és Észak-Bukovinát. Ezzel megcsonkult Nagy Románia, és összedőlt az a románjit, ami ma is a román köztudatban van, hogy ők semmilyen áron nem mondanak le egy talpalatnyi földről sem. Németországnak és szövetségesének, Olaszországnak érdekében állott, hogy Romániát és Magyarországot, az Erdély fölött civakodó két szomszédot megegyezésre késztesse, ezért inkább előbb a magyar, majd a román miniszterelnököt is és külügyminisztert hívatták Németországba és Olaszországba, hogy rábeszéljék a kétoldalú tárgyalások megkezdésére. A román-magyar tárgyalások augusztus közepén folytak, de nem sikerült megegyezni, mert Magyarország követelte Erdélynek közel kétharmadát. Románia inkább a lakosságcserét szorgalmazta, esetleg kisebb területi engedménnyel. Tehát ekkor volt veszélyben a székelység, az Erdély
bel területein levő magyarság, hogy átlakoltassák Magyarországra, itt hagyva a szülőföldet. Tehát nem tudtak megegyezni, még a kisebb területi engedménnyel sem, mert ezt Magyarország nem támogatta, ezért a román és a magyar fél a német-olasz legfelsőbb vezetést kérte, hogy döntsön a területi vitában. Most lássuk, hogy is volt, milyen volt az erdélyi magyarság helyzete 1940-ben. A romániai politikai helyzet bizonytalan volt, és a királyi diktatúra felszámolta a román pártokkal együtt az országos magyar pártot is. Az erdélyi magyarok az egyházakban bízva és a megmaradt magyar szervezetekben reménykedve próbálta átvészelni a nehéznek ígérkedő időszakot, mert fennállott annak veszélye, hogy egy esetleges háború esetén Magyarország és Románia között az erdélyi magyarok tuszként fognak szerepelni. A magyar férfiak jelentős részét behívták munkaszolgálatra vagy katonai szolgálatra a Kárpátokon túli területekre, tehát a régi román területekre, s otthon családjuk a fő pénzkereső eltávozása miatt nagyon nehezen éltek. Azzal is megfélelmítették a magyarokat, hogy a román polgári lakosságot felkészítették egy esetleges háborúra, ezt terjesztették a magyarok között, a székelyek között, tehát, hogy felkészítették egy esetleges háborúra, esetenként még fel is fegyverezték, a magyarokat meg fenyegették és rettegésben tartották. A romániai lapok a cenzúra miatt nem írtak a külpolitikai fejleményekről vagy Magyarország területi követeléseiről, de az erdélyi magyarok a Magyar Rádióból tudomást szereztek a román-magyar tárgyalásokról, s majd arról, hogy van remény a Magyarországhoz történő visszacsatolásukra. Ezután következett rövidesen a bécsi döntés. 1940. augusztus 30-án Bécsben hozták a magyar és román kormány tudomására a bécsi döntést, amely Erdély területéből mintegy 43 000 négyzetkilométert visszajuttatott Magyarországnak mintegy 2,6 millió lakossal. Ezt a hírt az erdélyi magyarság örömmel fogadta, azoknak a dél-erdélyi magyaroknak a kivételével, akik Romániában maradtak. Annál jobban elkeseredtek a románok, mert ismét csalatkoztak reményeikben, és a Románia az első világháború nyomán megszerzett területének újabb jelentős darabjáról kellett lemondjon. Megjegyzendő itt, hogy Románia rövidesen Bulgáriának is átengedett 2 megyét, Dél-Dobrudzsába. A területi veszteségek miatt népszerűtlenné vált román király II. Károly lemondott, fia Mihály javára, és a miniszterelnöknek pedig első világháborús román tábornokot, Antonescut nevezte ki. Antonescu 4 évig volt, egész 1944. augusztus 23-áig Románia miniszterelnöke és legfőbb vezetője. A bécsi döntést a Magyarországhoz került magyarság ünnepként, felszabadulásként élte meg. Szeptember első felében a magyar hadsereg fokozatosan birtokba vette az erdélyi városokat és falvakat, ahol a bevonuló honvédokat virágokkal, zászlókkal és ünnepléssel fogadták. A bevonulás aránylag békésen ment végbe, a román lakosság nem ünnepelt, mint a magyarok, hanem beletörődött a sorsába. Kivételt képzett 2 szilágysági falu, Ipp és Ördögkút, ahol a bevonuló honvédek és a helyi román lakosság között kipattant ellenségeskedést a honvédek véresen megtoroltak. A katonaság
fellépésének helyeken számos indokolatlan román áldozata volt. Itt Marosvásárhely mellett is egy hasonló dolog történt, vérontás nélkül persze. Keresztúron ugyanis a bevonuló magyar honvédeket ugyanúgy az út két oldalán várták az emberek, magyarok újjongtak, virágokat dobáltak a bevonuló magyar honvédek elé, lábuk alá, vagy egyszerűen a katonáknak adták. A román lakosság, az itt levő román lakosság pedig a szájhagyomány szerint a nők a kapott virágot, vagy a náluk levő virágokat, amit kivittek az út szélére, hogy ezzel fogadják a bevonuló magyar csapatokat, bevágták a virágot, a csokorvirágokat a lábuk közé, utána meg vagy odaadták a bevonuló magyar katonáknak, vagy egyszerűen az útra dobták. Ezzel is kifejezve, hogy mennyire is várták és örülnek ők a magyarok bejövetelének. A magyar hadsereg elől több mint 100 000 román hivatalnok, tisztviselő, értelmiségi polgár érezte úgy, hogy neki nincs mit keresni Erdélyben, tudva az öntudatba ébredve, és tudva, hogy ők, mint elfoglaló nép jöttek be Erdélybe, így ezek a polgárok elmenekültek Dél-Erdélybe, mint ahogy onnan hasonló számú magyar menekült északra. Ezzel a döntéssel, a bécsi döntéssel ketté szakították Erdélyt. A bécsi döntés nyomán, ahogy mondtam, Románia és Magyarország egyaránt elégedetlen volt. Az első azért, mert túl sokat veszített, a második azért, mert úgy érezte, hogy túl keveset kapott. Ugyebár túl keveset kapott vissza. Ráadásul a két fél nem szabadult meg teljesen a másik kisebbségétől, mert Észak-Erdélyben a magyar területen maradt több mint 1 millió román, és Dél-Erdélyben, Romániában is maradt mintegy félmilliós magyar kisebbség. A két állam egymás kisebbségeivel kölcsönösségi alapon bánt, ha az egyik oldalon bezártak egy kisebbségi iskolát, a másikon is bezártak egyet. Ha kiutasítottak egy csoport értelmiségit, akkor a másik oldal felelete sem késett. Korlátozták a kisebbségiek nyelvén megjelenő lapok kiadását. Észak-Erdélyben egyetlen román napilap jelent meg, és alig néhány, főleg egyházi kiadvány. Dél-Erdélyben is számos lapot tiltottak be, vagy szüntettek meg. Így például a jelentős hagyománnyal bíró brassai lapokat is 1940 őszétől ez a lap már nem jelent meg. Végső sorban Erdély megosztásával Hitler azt szerette volna elérni, hogy úgy Magyarországot, mint Romániát magához láncolja. Szövetségesé tegye a közelgő Szovjetunió elleni háborújában. Valójában mindkét fél zsarolhatóvá vált ezzel, s ha vonakodtak teljesíteni Hitler rohalját, akkor azzal fenyegette őket, hogy visszaveszi az új szerzeményt. Esetenként Magyarországtól, vagy aki feltétlen megbízható szövetségesnek bizonyul, az további jutalmat kap. Úgymond jutalmat kap. 1941. június 22-én Németország és szövetségesei megtámadták a Szovjetuniót, Románia is köztük volt, mert a Pruton túli területet, Baszarábiát és Észak-Bukovinát, amelyeket a szovjetek egy évvel korábban foglaltak el, akarta Antonescu úgymond felszabadítani.
Pár nap múlva Magyarország is belépett a szovjetek elleni háborúba. Összefoglalva ezt a mai részt, alig 2 évtizeddel az első világháború befejeződése után Európát lángba borította immár a második világháború. A romániai magyarság remélte, hogy lehetőleg békés úton megtörténhet a trianoni béke felülvizsgálata, s visszatérhet az anyaországhoz, nevezetesen Magyarországhoz. A felemás bécsi döntés részleges sikert hozott az erdélyi magyarságnak, és ugyanakkor tovább mérgezte az addig is feszült magyar-román viszonyt, úgy a két állam, mint a két nép viszonyában. Most egy részleteket szeretnék felolvasni egy levélváltásból, amely Homan Bálint, magyar kultúrminiszter, és Eugen Barbu, egykori kolozsvári egyetemi könyvtárigazgató között folyt ez a beszélgetés, ez a levélváltás 1940 és 1941 között. Ők 1918 előtt mindketten közel 2 évtizeden keresztül könyvtáros kollégák voltak, és jó barátok. Íme az idézet. Nagy méltóságú dr. Homan Bálint úrnak. Mi Bálint ifjú korunkban egy magyar-román barátságról álmodoztunk. Úgy gondoltuk, hogy közös életérdekünk itt a szláv tenger közepén él 2 nem szláv nemzet. Magyar és román. Körös körül veszik oroszok, bolgárok, szerbek, bosnyákok, horvátok, ruténok, tótok. Egy igazi szláv óceán, és ennek közepén a kis román-magyar sziget. Kitéve a teljes nemzeti megsemmisülésnek egy erős vihar esetén. És egyformán mindketten ilyen körülmények között megindokolható, megengedhető-e ez a gyűlölködő, bosszúból fakadó eljárás? Hová vezet-e? Itt megjegyzem, hogy a levélíró utal a magyar honvédség bevonulásakor történt incidensekre, illetve arra, hogy a magyarok elől elmenekülő románok és a magyar hatóságok által kiutasított észak-erdélyi románok egyaránt megtöltötték panaszaikkal a romániai sajtót. A sajtó meg természetesen eltúllozta ezeket, a romániai politikusoknak is jól jött ez, mert megindokolhatták a dél-erdélyi magyarokkal szemben elkövetett visszaélésüket, korlátozásokat, kiutasításokat és sok más ilyen ellenséges gesztust. Folytatva a levelet, gyűlölködő politikával mészárolhatjuk egymást kegyetlenül, de román-magyar barátságot nem teremthetünk sosem. Téged barátsággal üdvözöl, régi igaz híved, dr. Barbul Jenő. Ő lenne Eugen Barbu. Így írta alá a levelet dr. Barbul Jenő. Válaszlevelében Homan elutasítja azt a nézetet, hogy a román-magyar viszony megromlásáért egyoldalúan a magyarokat terhelne a felelősség. Íme a válasza. Méltóságos dr. Barbul Jenő. Könyvtári főigazgató úrnak. Magam is örömest emlékszem vissza a Budapesti Egyetemi Könyvtár hivatali szobáiban együtt töltött 1,5 évtizedre, és mindig szíves és barátságos érintkezésünkre. Én is emlékszem a magyar és a román népnek egymásra utaltságáról, és a megértés szükségességéről folytatott beszélgetéseinkre. Sajnos az akkor remélt közeledés helyett nem sokkal utóbb teljes eltávolodás következett be, nem ugyan a népek,
hanem a történelmi múlttal és a tényleges viszonyokkal szemben egyaránt érzéketlen államférfiak jóvoltából. Az erdélyi magyarságnak 20 év alatt 1920 és 1940 között igen nagy megaláztatást és kegyetlen sérelmeket kellett elszenvednie. Ha akadtak is olyan megértő és humánus állami főtisztviselők, mint aminő a magyar tisztviselők tanúsága szerint te is voltál, az új urak túlnyomó része minden eszközt felhasznált ősi földjén élő magyar népünk életének megkeserítésére, gazdasági és kulturális törekvésének elgáncsolására. Jóvoltunkból mély, szinte áthidalhatatlan szakadék támadt az erdélyi magyar és a román nép között. Amikor a múlt nyáron bekövetkezett a nagy fordulat. Itt a bécsi döntésre és az észak-erdélyi visszacsatolására utal. Befejezi a következő sorokkal. Igazad van abban, hogy gyűlölködő politikával sohasem teremthetünk román-magyar barátságot. De hozzá kell tennem, mi sohasem folytattunk, s a jövőben sem kívánunk így gyűlölködő politikát folytatni. A régi barátsággal üdvözöl, igaz híved, dr. Hóman Bálint. A részletekből kitűnik, hogy még a régi barátságokat is megronthatja, megkérdőjelezheti a nemzetek közötti gyűlölködés, amit a sajtó és a politikusok jó része szított és szít ma is. Ezzel a mai rész végére értünk. Következő résszel ugyanolyan szívességgel elvárlak. Itt az Erdélyi Krónikás YouTube csatornáján, a csatorna, amelyik rólunk szól, és nekünk van. Sziasztok!